Istenem, most mihez kezdjek? Az ember felépít magának egy karriert. Azt hiszi, hogy már elért valamit, hogy ő már számít, aztán egyszer csak köszönjük, ami elmegy. Előre láthatólag többé már nem lesz szükségünk önre, lak. Bum. Ennyi volt. A Német Színjátszás egyik állandó darabjával érkezett a Pécsi Nemzeti Színház a 10. Mostfestre. A Monarchia utolsó hóhéra voltam Lang József történetét meséli el, aki közismert és köztiszteletben álló figurája volt a Monarchia és Bécs világának a 20. század elején. Alakját Stencer Béla kelti életre Bodonyi József rendezésében és fordításában. József Lang életét dolgozza föl ez a darab a saját visszaemlékezései alapján, ami azt jelenti, hogy azok a személyek, akiket megemlít, azok valóban ő általa lettek felakasztva. Az előadás valódi utalomjátékot kínál egy idősebb színésznek, akinek képesnek kell lennie arra, hogy művészete teljes palettáját felvonultassa. A darab a többi között arra a kérdésre keresi a választ, hogyan jöhetnek létre olyan személyiségek, akik képesek önként és saját akaratukból hóhérnak állni. Szereplőválasztás is pont ezért jött így ki, mert Stencer Béla egy áldott jó ember, egy hatalmas szívű, nagyon kedves kolléga, és pontosan ezt kell látniuk a nézőknek, ez egy nagyon nagy szívű, nagyon kedves szomszéd bácsi, aki a sztoriaival egyszer nem enged el minket, csak ezek a sztorik annyira borzalmasak, hogy az ember egyszerűen hiába akarna menni, egyik rettenetből jutunk át a másikba. Kérem, kedves Lang úr, ne csináljon ekkora felhajtást! A felismerés valósága nem zuhan azonnal a nézőre. A helyzet komikum és a lehetetlen szituációk groteszksége folyamatosan ott tartja a figyelmet, hiába szeretnénk szabadulni a látottaktól. De mindig valahogy megragadja a figyelmünket, valahogy újra felveszi a történet fonalát, újabb sztorik jönnek, és újabb borzalmak bukkannak elő, gyakorlatilag minden szegletből, minden tárgyból előjön egy olyan történet, amit soha többé nem akarunk hallani. Mikor kezdődik? Kérdeztem. Józsikám! Igen? Te ugye asztalosnak tanultál. Annak szép égen. Akkor gyere el hozzám ma délután 4-re. 4-re, igen. Onnan kocsival megyünk arra. A legfelsőbb bíróságra? A legfelsőbb bíróságra. Segíthetnél nekem, hogy felállítsuk rá akasztófát. Hiába a sok borzalom és maga a hivatás, a sors furcsa fintora, hogy Lang Józsefet vidéki útjain mindig hatalmas tömeg fogadta az állomáson. Temetésén a becslések szerint 10 000-en vettek részt.